Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Sok szeretettel köszöntöm Önöket az Alba Innovár Digitális Élményközpont pedig munkacsoportjának nevében. A Jövő elkezdődött pedig 2024-2025 című konferenciánkon. Köszönjük, hogy ilyen szép számban megjelentek meghívásunkra, és még többen jelezték, hogy eljöttek volna, de az iskolai kirándulások és tanévzárás körüli teendők miatt ezt nem tudták megtenni. Számukra és számunkra is örömhír, hogy a Fehérvár Média Centrum rögzíti a teljes konferenciát, így ez később visszanézhető lesz majd felületeinken. Külön köszöntöm dr. Cserpalkovics Andrást, Székesfehérvár megyei jogú város polgármesterét, Sipos Imrét, az Oktatási Hivatal elnökhelyettesét, Laufer Tamást, a Székesfehérvári Fejlődésért Alapítvány elnökét, Horváth Ádámot, az Education Next Oktatástechnológiai Szövetség elnökét, aki később érkezik, és az előadó pedagógusokat. Köszöntöm még körünkben Török Szabolcsot, a Székesfehérvári Tankerület igazgatóját, illetve Galambos Zsuzsannát, az Oktatási Hivatal főosztályvezetőjét, a Székesfehérvári Pedagógiai Oktatási Központ vezetőjét, akik szintén megtiszteltek minket jelenlétükkel.